mindenki, én Zabex vagyok, és ez itt egy Minecraftos videó lesz, amiben egy új sorozatot kezdek el. Még Endovaginos skinem van, egy kicsit gangsteres kinézettel. No, hát ez egy szerver bemutató lesz, amiben ilyen minigémekben fogok játszani. Igen, ez egy új sorozat lesz. Hát úgy volt, hogy rakok fel egy Minecraft Survival-t is, ami igazából Techit Survival, ami igazából Techit Hardcore, csak hát nem nagyon jött össze. Mondjuk most kolósra fölözzünk. Igazából offline, akkor nem kolósra fölözünk. Hát igazából nem az, hogy nem jött össze a sorozat, hanem hát igen, szedtem ilyen basalt cobblestone-t, ami, tudjátok, az a fekete, aki nem értetek itthez, az hagyjuk. Menjünk parkőrözni, meglátjuk, hogy hol vagyok a max, akkor majd kilívezek. Hát pont itt vagyok a spawnon, akkor szerintem kezdjünk is neki az elsőnek. Ez ilyen tök könnyű, ez ilyen lehetetlen küldetés, copy. Első set point. De most nem kell izé. Második. Mondjuk mit szarozok. Na jó van. De szerintem, hogy esetleg, hogyha nyomom a shiftet, de mindegy, ez örökre marad. Na jó, ugye, nem... Jó, most meg lesé... Jó, beszélni se tudok. Na, akkor elmondom szép lassan. Előbb nyomom a shiftet, és leesek. Utána lesétálok. Utána konkrétan elfelejtek sprintelni, úgyhogy minden sikerült tovább jutnom, ugye elfelejtek sprintelni. Tök ügyes, az ezt is meg tudja csinálni amúgy. Tényleg csak aki ügyes. Majd most hátrafele sétálok le, egyre jobb. Jó, és így egymás... Új, mindig leszoktam esni, hogy ezeknél ez egy bontos, egy blokkos ugrásoknál. Mert vagy ahol csak le kell esni, azt mindig elrontom. Na gyorsan fosunk. Na azt aztán hívom lagnak. Ez mi ez? Ti is látjátok, hogy csak én? Akkor felmegyek itt, ha annyira bánt téged a piros szőnyeg. Vörös szőnyeget leterítik el, én most nem mehetek rajta, hát. Nézzétek el nekem, hogy ilyen gonoszak. Na és itt hát igazából az ilyen ütős fel akarna lenni, csak hát az utolsó set point, hát innen egyszerűbb egyből ideugrani. Jó, a jégen ugrálás imádom amúgy. Itt nem lehet kifejezni, hogy mennyire imádok én jégen ugrálni. Méghozzá azért nem tudok besprintelni, és még túl is csúszok rajta. Szóval megértitek, hogy én miért szeretem ennyire, hát... Szerintem nem minden mobban van ilyen, amúgy nem sajnos is utálom, aki nem értette a szarkazmust. Végeztem, mikor kapom meg a gyémántom? Így gondoltam én is. Oké, nem lehet kidobni. Hát akkor lesz a Parkour 2. Ó, hát igen, itt ezzel sokat fogok. Sok próbálkozás lesz.
inkább nem beszélt csúnyán. Igen, ez ilyen ugrások nekem sosem mentek. You did. Hát béna. Mondjuk én sem tudok felugrani, úgyhogy nekem meg se szólalok. De az mi? Túl vizes vagyok már, azt nem tudok felmenni, vagy mi? Mi a problémád? Na, hát ezt én is így gondoltam körülbelül. Ennyi. Na inkább itt is menjünk, amikor oda fogok visszaszpannolni, akkor szerintem IP a leírásban lesz a szerver IP-je. És ez ugye mi más lenne, mint a parkőr. Ez most viszonylag gyorsan ment, de most még oda se tudok átugrani. Mondjuk 60 FPS-en, úgyhogy nem panaszkodhatok, van stabil 60 FPS-en. De miért? Ja, hát... Igen, sosem veszem figyelembe. Hú, jó, azt hittem, hogy visszaszpannoltam az elejére. Á, úgy a finom. Ezek bocsánat, hogyha a lépcsőházból behallatszik a lift hangja. Amint elérhető lesz a Color Shuffle, azon is fogok menni. Ne féljétek! Na és most figyelj! De mi? Ne csapkodd az ajtót, te Jóska Pista! Csapkodják az ajtót a szomszédok. Ugye kimegyek, most nagy edújt csapok. Aki nem érti az edújt, az nézze szívacs Skyrim egy mágus naplójából, és meg fogja érteni az edújnak a vicc jellegét. Na, ennyi! Lealáztalak, tehát én a parkőr. Hát akkor szerintem mehet a 3-as parkour. Igazából parkour. Hát igen, egyedi textúrpack az gyémánt akar lenni, ez glowstone, ez pedig obsidian. Ja, és itt meg kell várni, amíg lejár a izé. Akkor vagy túl sprintelek magamat is, mert... Megint várhatom meg. Happy, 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 happy. Happy vocast csak. Na, igen. Ezt így átugorjuk. Ezt is. Meg ezt is, meg ezt is, ezt is, ezt is, ezt is, ezt is. Olyan vagyok, mint gyerek a cukorboltban. De na, idegesíts! De jó, nincsen fall damage. Csak semmilyen damage, mert nincs PvP. És ha nem PvP-be, csak fall damage lehet. Jó, hogy megbasz a kaktusz, de... Vagy felrobbansz, vagy elégsz. Na jó, van, most ezt hagyjuk. És... Úgy a finom. Vajna, ide kasüljél már fel! Sír a macskám, pillanat.
Nem bocsánatot kérek, csak a macskám. Remélem nem hallatszott be a videóba, hogy nyávogott. Rá kellett szólni, hogy ne nyávogj, mert a gazdi videózik. Na végre, sikerült! Ott egy player name. 1.7-ben miért nincs Optifine? Valami Bob vagy ki? Vonal Bea. Ezt a izéből láttam, hogy mennyi volt a tabot, és ott van a player list, és akinek legjobban oda hasonlított a neve. Annak mondta, hát szerintem az csak Bea lehetett. Alsó vonal Bea. Ki más? Jó, megyek nyillal, mert az adja nekem a skillt. A parkor egybe 25-ször meghalt, és 5 percig tartott neki. Ahhoz gratulálnom, ahhoz csak gratulálni lehet. Egyébként azért megyek ezzel, mert jó, inkább nem beszélek semmit. Még mehetnék sütivel is, de jó, azért vicces, hogy ezzel megyek számomra, mert én értem a viccet, hogy amikor megyünk barátokkal így Skype PvP-kre, akkor én mindig így megyek így, mert mindig nyilazok, és felveszek egy nyilat, nem ilyat, nyilat. És én így elkezdek menni, jaj, kiszúrom a szemed! Kiszúrom a szemed! Számomra ez azért ilyen történelmi pillanat. Hogy ez adja nekem a skillt, hogy ez azért ilyen... A sütőről meg inkább ne beszéljünk. Sky PvP-n úgy el voltunk, mint a húzat. Haverom az staff, nem ezen a szeron, egy másik szeron, ahol van Sky PvP. Konkrétan az egész szeró Sky PvP. Ja nem, ez egy másik szeró. Hoppá, én ilyen sok Sky PvP-re járok. Másik irány. Más, hát mivel sok Sky PvP-re járok. Na most ez tök mindegy, hogy mennyi Sky PvP-re járok, meg szeró, meg mennyit ismerek, de sokat. És még nem ajánlatos leesni, nincsen setpoint, nincs. Na, hogy hát ez könnyű volt. De meg, hogy na és adott be, Staff adott be 3 encsis dia cuccokat, vagy 3 encsis dia szettet, és így 3-on baromkodtuk, adott be sütit, és süti PvP-ztünk, de olyan szinten, hogy elkapott az egész armor. Na igen, ez már az 5-ös. Amikor ezt először vittem ki. De most ez mi ez? Jó van, van. Szemizmet. De amikor ezt először akartam megcsinálni, nem tudtam elhinni, hogy hát ezt lehetetlen átugrani. Így. Amúgy ennek az a titka, hogy a blokk legszéléről kell ugrani. Így. Mondom, egy. Mondom, egy. Szép színes.
De ne idegessél már felfele! Ja, ne kérdezzétek, hogy miért fehér a jég, amúgy 4. textúrpak látszik. Hát igen, át akartam formálni, és ugye Paintbe formálom át. És ugye alap jég az úgy van megcsinálva, Fade textúrpackkel textúráztam át. Na, most nem ez a lényeg, hanem az, hogy ugye a Paintbe textúráztam, és ami üresen maradt, ugye az fehér, és ezt a Paint az úgy mentett el, hogy én fehérnek akarom, és ezért fehér az üveg. Az üveglap is fehér, és a békön is, vagy beacon, vagy kell kimondani, az mi az magyarul jelzőfény, azt hiszem. Hát ez nagyon könnyű. Hát ez nagyon elbettem. Ott maradt a checkpoint. Na így úgyis itt egy másik. Majd figyelni fogok legközelebb. De fáj a könyököm. Jó, inkább nem mondom el, hogy miért fáj a könyököm. Na, haverom küldött egy ilyen linket, amiben hogyha rákattintasz, akkor ilyen rémisztőbe fogugrik be. Na hát ugye nem ijedtem meg, mert nem ijedtem meg, és vagyok. Hát sem ijedtem meg. Mint ugye benne a hangrémisztő, hát azt meg nem mondta, hogy a hangfalom legyen bekapcsolva. Másik haveromnak meg elküldtem. Fullos hangerőn volt a hangfala. És leesett a székről. Hol? Szét lehet ütni. Hát azt nem én csináltam. Nem én csináltam, oké? Okay? Oks. Gyere, nincsenek itt kamerák. Most az adminoknak nem hiszem, hogy nagy munka, hogy egy dirt blokkot visszahelyezzenek, úgyhogy mindig inkább nem kötök bele. Ez tényleg nem nagy munka, hogy egy dirt blokkot visszahelyezzenek. Amit meg nagyon nem tudok megcsinálni. Ha valamit nagyon nem tudok, most nagyon nem megy. Miért nem lehet átrepülni? Én nem kapok admint, beperelek valakit mindjárt. Ja, egyébként az első külön kiadásos videó. Na, stokos vagyok. Hülyeség volt, hogy nem tudom, hogy ezt már előző TF2-s videón mondtam-e, vagy egy másik Minecraftos ban, de tudom, mondtam-e már, vagy egy másik Minecraftos ban, ami selejtes lett, vagy egy TF2-ben, ami selejtes lett. Azt most csak teszteltem, hogy dob-e vissza. Ezt már nem. De viszont ez a... amikor először így ideugrottam, meg ez is, ez direkt volt, mert most... Jó, ez nem volt direkt. Most csak demonstráltam, hogy ez úgy volt. Úgy volt. Hittétek, hogy... Care. Vigyázz. Ja, már hogyha lelépek, akkor... belehalok, na. Úgy veszi a játékot, csalok, oszt. Oszt, szép magyarosan, vagy parasztosan. Oszt. Oszt vissza-vissza izéhez, szégy, azt, hogy care.
óvakodj, vagy vigyázz, vagy tona, valami ilyesmit jelent az, hogy care. És én innen is nem érem el. Ide? Oh shit. Ja igen, mesélem tovább. Na, elküldtem a másik haveromnak azt a remisztő képet, akinek fullos hangerőn volt a nem mikrofonja, hanem a hangfala. És úgy beszart, hogy leesett a székről. És én meg hallottam, hogy koppant. Én meg azon meg elkezdtem szakadni, és én meg a röhögéstől estem le a székről, de olyan szinten bevertem a könyököm. Na, set pointot kérek. Ó, na azért ne durvuljál, PLS. Kicket for insulting, ez az insulting. Biztos, azt én is szoktam. Azt nem tudom, hogy hány perc mehet ez a rész. 20 percesre tervezem, lehet, hogy most tart kb. Annál. Nem fogom most abba hagyni, ezt a jumpot még mindenképpen kiviszem, legalább úgy gondoltam, hogy az 5-ös jumpot még kiviszem, és a többit pedig majd utána. Nyugi, most egyszerre fogok felvenni részeket. Úgyhogy nem fog elmaradni, se csak később fogom feltölteni. Nekem aztán jó. Az jó. Ebben a szerverben azért jó, hogy nem kell visszaloginolni. Parker. Akkor visszaugrok gyorsan. De mi ez a lag? 60 FPS-nél nem lehetne raggolnom. Jó, igen. Honnan tudom, hogy 60 FPS-en van jó, aki nem videós, vagy még nagyon kezdő. Annak elmondom, hogy amikor veszi a Fraps, akkor ki hova állítja be, de alapból, meg nekem is itt van. Nem tudom, hogy láttátok-e a kurzoron, ahogy jobb felső sarkot mutattam. És ez azt mutatja, hogy hány FPS-ed van. Aki ezt tudja, és már profi videós, aztól nem kérek olyan kommenteket PLS, hogy na nem mondod, meg hogy hát ha ezt nem mondod meg, akkor én hülyén halok meg ilyeneket, tudjátok. Aki nem profi, meg már tudja, hogy az mi. De aki nem tudja meg, még kezdő, annak mondtam el. Lehet, hogy el fogok kezdeni egy hardcore-t. Tekid be. Nem ígérek meg, hogy fel fogok tölteni, vagy hogy hosszú életű lesz. Mert. Nem mi van ide írva? Ó, és ez egy ilyen set point. A kis csaló. Vagy várjál? Kezdjük. Akkor ide fog portálni, azt hiszem. Jöhet, ezt én imádom. Na. Na, de ezt kivittem 95 halállal és 10 perc. Bőven meg 20 perc.
Hát akkor szerintem ennyi is lett volna ez a mai Minecraftos cucc. Hát akkor bye.